bolond, ki földre rogyván fölkél és újra lépked. S vándorló fájdalomként mozdít bokát és térdet, de mégis útnak indul. Mint akit szárny emel, s hiába hívja árok, maradni úgy sem mer. S ha kérdezed, miért nem, még visszaszól talán, hogy várja őt az asszony, s egy bölcsebb, szép halál. Pedig bolond a jámbor, mert ott az otthonok fölött régóta már csak a perzselt szél forog. Hanyat feküdt a házfal, eltört a szilvafa, és félelemtől bolyhos a honni éjszaka. Ó, hogyha hinni tudnám, nem csak szívemben hordom mindazt, mint érdemes még, s van visszatérni otthon, ha volna még. S mint egykor a régi hűs verandán a béke méhez öngne, még hűl a szilvalekvár, s nyárvégi csönd napozna az álmos kerteken, a lomb között gyümölcsök ringnának mesztelen, és Fanni várna szőkén a rőcsövény előtt, s árnyékot írna lassan a lassú dél előtt. De hisz lehet talán még. A hold ma oly kerek. Ne menj tovább, barátom. Kiálts rám. S fölkelek. A vers menedékhely, ha elbújnánk a világzaja elől, és helyettünk beszél, ha félünk kimondani érzéseinket. Én Luther Imre vagyok, ez pedig itt a vers helye. Iratkozz fel a csatornámra, és én kimondom, amit a vers elmond.